Sziasztok! Többen kérdeztétek az elmúlt időszakban, hogy és miként van most a stúdió, hogy szoktunk utómunkázni. Több helyen. Én most szeretném bemutatni egy év végén nektek a saját kis stúdiómat, ami az otthonomban lett kialakítva. Nagyon praktikusnak találom, főleg így a Covid időszaka miatt. Munkát maximálisan el tudjuk látni, mi kell hozzá? Számítógép, erős, frankó monitorok, több, internet. És egy csendes hely, ahol el tudsz vonulni, ahol kreatívan tudsz ügyködni, működni. Úgyhogy például most a nemrégiben kiposztolt NK reklámok egy részének az utómunkája itt készült. Gyertek, nézzétek meg, a félkész stúdió éppen hogy áll. Tehát ez egy körülbelül 30-35 négyzetméteres stúdió. Azt kell róla még tudni, hogy ez egy légtér, külön vannak kisebb helyiségek az eszközök pakolására, őrzésére, viszont itt van a bázis, ami láthattátok a lejövetelnél, hogy azért ez még egy félig kialakított, berendezett stúdió, hisz a nagy tévé fog kerülni majd a falra, ami nincs semmi, dobozok tömkerege van még szanaszét, ezek még mindig elpakolásra helyre várnak. Ezen kívül a teljes stúdiót sötét szürkére, beleértve a plafont is festettem ki, kis spotfényekkel rendelkezik ez a helység, nincs nagy fény, és nekem pont ideális, hogy igazából ez egy pincében található, azon kívül, hogy tök jó a szigetelése, tök csendes, nyáron tök hűvös van, télen tök meleg tud lenni, pici ablakok vannak, amik szellőztetésre igaz alkalmasak, de amúgy nincs szükség többre. Ugyanúgy sötét szürke padlószőnyeg van, külön kis szekciókra bontottam a stúdiót, tehát van a főasztalom, amit korábban is láthattatok videóban, ez ugyanúgy egy 3 monitorral rendelkező Dell Workstation. A 3 monitor az szándékosan külön márkát takar, tehát itt van egy Eizo fényelő monitor, egy BenQ, nagyon jó kis monitor különben, ez a legújabb szerzemény, de már ez is majdnem egy éves, és van egy Dell. Mind a 3 más, de mind a 3 profi filmezésre specializálódott monitor, így lehet külön csekkolni a dolgokat, amik nem ártanak, hisz nem egy darab platformra dolgozunk, nem egyfajta monitoron célszerű csekkolni az eszközöket, még szoktuk különben iPad-eken, telefonokon és minden egyéb dolgon fényelés ellenőrzést végrehajtani. Mögöttem például láthatjátok, ez egy nagy szekrény, ez tele van céges papírokkal, kábelekkel, kisebb műtyülőkkel, alkatrészekkel, van egy külön töltőállomás, vannak hőnszeretet kapott, vett filmes és egyéb könyveim, amik igazából jelen pillanatban dekorként szolgálnak. És igaz, ez a helyszín hang szempontjából nem ideális, nem is szoktunk itt hangozni, ez vágás és fényelésre van kialakítva, arra teljesen megfelelő, úgyhogy gondoltam, hogy év végén egy kis bepillantást adok nektek, hogy hol, miként készülnek a munkáink. Egy része nem csak itt, többen dolgozunk, több utómunkállomásunk van több helyen, de így, ahogy említettem, a Covid miatt ez teljesen ideális. Úgyhogy az enyém például most itt van kialakítva. És tökre szeretem, mert igazából feltől csak le kell sétálni. Ennek megvan a hátránya is, de erről is már beszéltem korábban az otthon dolgozásról. Jelen pillanatban, hogy rahedi időt megsporolunk azzal, mint hogy folyamatosan összeülünk, ezek az online meetingek is teljesen jól kialakultak az elmúlt 1-1,5 vagy már is tudom, hogy mióta 2 éve. Úgyhogy én igazából több praktikusságot és pozitívumot látok ebben a dologban. Persze így az ember hamarabb be tud kockulni, és beszippantja a 4 fal, ha tényleg a saját otthonában vannak kialakítva ezek a dolgok. Úgyhogy ilyenkor én is érzem az igényt arra, hogy többet mozogjak, többet legyek emberekkel, mert hogyha dolgozom, mint ahogy említettem, nem nagyon megyek el itthonról, kivéve, hogyha forgatás van. Azt hiszem ennyi. Szeretnék nektek utólagosan is boldog karácsonyt kívánni, és hamarosan boldog új évet. Érezzétek jól magatokat, gyártsatok sok-sok filmet, videót, klipet, reklámot, sorozatot, és legyetek jók. Sziasztok!